nagyon sok szeretettel köszöntöm természetesen a megjelent közönséget és érdeklődőket, és nem véletlenül sikerült megtölteni ezt a házasságkötő termet, mert a művészetnek, a kultúrának és a hazai gyökereknek egy nagyon szép házasítása fog most itt megtörténni, hiszen a körünkben köszönhetjük Szentesi Évát, író, újságíró, rákellenes aktivista, de szerintem ami most pillanatnyilag számunkra a legfontosabb, hogy mégiscsak a gyökerei ide kötik, hiszen Tiszalök szülötte. Elég erősen ide kötnek a gyökerek, igen. Igen, aki olvasta a könyveit, vagy esetleg az írásait az interneten keresztül, akkor nagyon szépen kirajzolódik, hogy nincs olyan megnyilvánulása, amiben ne említené meg azt, hogy honnan is indult, és hát ezért végtelenül hálásak vagyunk, bár igazából ez nem feltétlenül köszönet, hanem inkább egy ilyen belső késztetése egy embernek, hogyha mélyen kötődik ahhoz, ami a gyermekkorát meghatározta, és aztán így a későbbi pályafutását is. Úgyhogy így ezt az alkalmat is megragadva azért azt szeretném leszögezni, hogy most a remegő hang nem feltétlenül az elérzékenyül és a levegő hiánya, de hogy... Nyugodtan vegyél nagy levegőket közben! Igen, igyekszem, úgyhogy ezért elnézést kérek. Szóval, hogy ez a beszélgetés részemről azért lesz egy picit érdekesebb, vagy inkább nehézkes, mert azt gondolná az ember, hogy milyen könnyű beszélgetni egy olyan emberrel, akit mondjuk ismer, de ha nem is ismer, de önmagát ismeri, akkor könnyű beszélgetni, hiszen ugyanazokkal a gondolatokkal, ugyanazokkal az indítatásokkal viseltet, hogy milyen könnyű lesz, de aztán szerintem pont ezt fogja megnehezíteni, mert egy idegen embertől kérdezni bármit, az mindenki számára érdekes lehet. De azt gondolom, hogy mindannyian a jelenlévők közül ismerjük őt, és megismerjük a gyökereit, az indítatását. Így mindenki teljesen más érdeklődéssel fordul szerintem a beszélgetés. És pont ezért nehéz, nekem is ide a legnehezebb bejönni, a legjobb, de a legnehezebb itt beszélni, ahol felnőttem, ahol itt vannak a tanárok, itt van az orvos, itt van a családom, aki része, apámnak mondtam, hogy ne jöjjön, mert az két lábon kihordott szívroham lenne, ha még ő is itt lenne. Szóval az egy kicsit too much, úgyhogy nagyon szépen megkértem, hogy inkább visszamegyek hozzá, utána is még beszélgetünk, csak ő ne legyen itt, mert azt akkor nem bírom beszélni szót sem. Úgyhogy pont ez a nehéz benne, hogy milyen nehéz ide kijönni és úgy beszélgetni, hogy egyrészt mi is elég jól ismerjük egymást, és tényleg itt van mindenki, aki fontos, meg hát a helyszín, úgyhogy egy kicsit így nem szoktam izgulni, de most izgulok, azért fog tudni beszélni, senki ne aggódjon. Bízom benne, hát segítesz engem is a nehézségeken. Úgyhogy így első körben, így a végére szerettem volna hagyni, de aztán hogy mégis ilyen gondolatindítónak, itt említettük kint a plakát címet is, hogy hazajöttem, és említettem neked, hogy erről ezt én is szeretném szóba hozni. Ugye így az írásaid ismeretében, hát azért azt valljuk meg, hogy tele van, tehát először is leszögezni, hogy nagyon könnyen olvasható olvasmányok lényegében, és hogy de hallottam egy beszélgetést, vagy készítettek vele egy beszélgetést, amiben elhangzott, hogy nagyon könnyen is írsz. Valószínűleg ez is érződik, mert azt a könnyű írást, azt nagyon könnyen tudja az olvasó is befogadni. Tehát nagyon könnyen olvasható, de nagyon szívesen is olvasható, de leszögezném, hogy tele van szomorúsággal. Tehát olyan ilyen happy endeket azért nem nagyon fedez föl benne az ember, úgyhogy csak reménykedhet, hogy egyszer eljön egy olyan szerzemény is a gondolataidból a tolladon keresztül, amiben tényleg olyan happy endek lesznek. Mert van itt persze gyógyulás történet, aztán így tudjuk, hogy a magánéleted is már rendeződött pillanatnyilag, de hogy ezt így nem érjük csak pillanatnyilag. Nem érjük, hogy fog majd hozzámenni a kiválasztottat. Igen, tudjuk, a helyszín az alkalmas. Szóval, hogy és házasságkötéseken verseket is mondtam. Tényleg? Hát akkor megvan minden. Nem is kell leszedni semmit. Édesanyám anyakönyvvezető volt, úgyhogy akár... Akkor az is megvan. Össze is hozhatjuk, igen. Hát csak a vőlegénynek kezdve. Tehát, hogy
hogy te nagyon bízom benne, hogy egyszer egy olyan könyv is világra jön, ami tényleg úgy végződik happy enddel, hogy azt őszintén megélted, és nem a fantáziát szüleménye. És akkor visszatérve ez a hazajöttem, igen, most hazalátogattál, de azért úgy megkérdezném, hogy de hazajönni, meg hazaérkezni, az te két külön fogalom. És nyilvánvalóan ráléptél már, de mondjuk ez is ritka lehet szerintem, hogy valaki tudja, hogy hová tart, és mondjuk rólad azt tudhatjuk, hogy kétségtelenül tudod, hogy te hová tartasz, tehát az úton már rajta vagy, de hogy a hazaérkezésed fázisai között vajon most hol jársz? Úristen, nem gondoltam volna, hogy ilyen nehéz kérdésekkel tűnne tényleg, nem, hogy egy kicsit megizasztasz. Hát nagyon fontos helyszín ez nekem, nem csak azért, mert itt van a családom, és azért gyakran járunk haza, lehet azt mondani, ahhoz képest, hogy mondjuk 17 éve költöztem Budapestre, és hogy az nekem mindig egy nagyon fontos helyszín marad, tényleg azért is van benne rengeteg írásban, meg pedig olyan szépen értekben az gyakorlatilag Tiszalökön kezdődik, csak nincs leírva a helység neve, hogy nekem a legfontosabb munícióm innen van, hogy itt nőhettem fel, akkor még Tiszalökösség volt, amikor mi gyerekek voltunk, hogy tényleg a gyerekkoromnak kezdődhetett a helyszíne, az iskola, a millió, minden, nyilván a családom is, az nekem egy elképesztően fontos helyszín. Most itt beszélgettünk kint pont a beszélgetésünk előtt, és arról meséltem, hogy azért mi nagyon arra felé gondolkodunk a párommal, hogy Mezőkövesdi, tehát Mezőkövesdi is közel van mondjuk Tiszalökhöz, és általában amikor jövünk haza, akkor úgy megyünk, hogy Mezőkövesd, és akkor aztán Tiszalökre, és hogy mi nagyon arra gondolkodunk, hogy akkor majd itt a éveken belül, majd itt ezen a környéken, Mezőkövesd, Tiszalök között venni valamit, ahol közösen élhetünk, egy közös házat. Tehát, hogy milyen érdekes ez, hogy az ember elindul, és akkor elképzel magának egy életet, és akkor vár a nagyvilág, és akkor ott a nagyvilág, és akkor milyen szuper és nagyvilági élet, és mindent lát, és mindenhol meg az én párom például Ázsiában élt 10 évet, Pekingben, egy ilyen kis faluban. Úgyhogy neki is, ő is látott mindent, én nem mentem annyira messzire, de hogy aztán végül mégiscsak az van, hogy oda vágyik vissza, ahol megszületett, és ért rengeteg veszteség, de valahogy mindig úgy tudtam abból kijönni, hogy tudtam azt, hogy nekem azért van egy biztos bázisom, és hogy ez a biztos bázis, ez megalapozta azt a valakit, aki lett belőlem, soha nem felejtem el, és nagyon érdekes, mert például Tiszavasvájban azt kérdezték tőlem, így a 5 órakor volt ott egy író-olvasó találkozó, hogy éreztem-e hátrányt abból, hogy én Tiszalökön születtem, és úgy mondtam, hogy nem, csak előnyt éreztem. Azt gondolom, hogy csak előnyt. Profitáltál, igen. De tényleg, csak előnyt. Igen. És sose tapasztaltam azt, hogy bárki szemében ez mondjuk így ilyen lekicsillő dolog lenne. Mondjuk én azt mindig nagyon ki is, tehát én ezt mindig büszkén viseltem, hogy én Szabolcsi lány vagyok, vidéki lány vagyok. Lehet, hogy ezért is, mert én ezt előrejeleztem, hogy ez nekem büszkeség. Tehát nem engedtem soha senkinek, hogy ez bárki negatív jelzővel illesse. Úgyhogy hát sokféleképpen lehet hazatérni, és sokszor nehéz volt hazajönni. Volt olyan időszak, amikor nagyon nehéz volt, meg nagyon sok fájdalommal teli. És most megint van egy újféle színezete, mert már most megint máshogy jövök haza. Most már anyukám nincsen, most annak van egy ilyen plusz nehézsége, hogy de például ő itt van Tiszalökön eltemetve, ahhoz attól függetlenül, hogy Tiszavasváriban élt, ő is nagyon kötődött Tiszalökhöz, úgyhogy kicsit máshogy jövök most haza, és mindig más a színezete ennek a hazaérésnek. Az jutott közben eszembe, hogy hangsúlyoztad, hogy honnan származol, hogy Tiszalök és hogy vidéki lány. Nekem van rólad egy emlékképem. Teljesen emberi,
hogy még általános iskolás volt, 5 év egyébként köztünk a korkülönbség, 5 évvel vagy fiatalabb, mint én. Mondjuk ez az iskolai életet, ez pont úgy ketté vágta, hogy alsó-felső tagozat, tehát ugye napi szinten ott nem nagyon tudtunk, de érdekes módon mindig tudott mindenki a különbségeddel. És az az emlékképem, hogy álltam az erkélyünkön, itt a fő utcán, az iskola mellett, és mentél vissza, valószínűleg egyébként volt Márti nénihez. Igen, rajzórára, vagy rajzszakkörre, és egy ilyen nagyon stílusos, tehát korodat nem igazoló fekete ruhába voltál öltözve, és akkor egy nagy rajzmappa, tehát összetévesztetetlen volt a kezedben, és látszott, hogy hát ez egy önigazolt volt itt veled kapcsolatban, és az, hogy azt mondod, hogy büszkén vallottad magad vidékinek is, és persze tiszalőkinek, de itt most inkább a vidék mellett tudnék elsősorban kampányolni, de nekem is számomra is tiszalők abszolút a favorit, hogy talán nem tudna az ember, hogyha nincsenek ambíciói egy vidéki lánynak, akkor nem tudna ugyanaz maradni, ha elkerül egy nagyvárosban. Tehát annyira ragaszkodni, meg olyan művészi törekvésekkel, és nagyon kell szerint a művésziesség ahhoz, hogy az ember ne szippantsa be 100%-osan az, amit mondjuk a fővárosban, a te esetedben ugye a fővárosban tapasztal, mert én is tudom magamról, hogy én is mindig elvágytam, én is mindig nagyvárosban szerettem volna élni, de hogyha az ember nincs eléggé érzékenyítve vidékiként, akkor talán nagyon-nagyon bele tudott simulni abba a közegbe, ami ott van, és számomra az innen nézve, felnőtt fejjel picit értéktelenebbnek tűnik. Tehát kell valami alap ahhoz, hogy az ember azt tudjon maradni, hogy ott a talpon tudjon maradni. Igen, ez teljes mértékben így van. A Détót Kriszta szokta azt mondani, ő kaposvári, és sokszor megkapta azt, és sokszor mesélte azt, hogy ő megkapta, hogy hát felmászott az uborkafára. Feljött a vidéki kislány, és akkor nagyot álmodott, és akkor mit akar ő itt, főleg ugye a pályája elején, hogy hát ő mégiscsak egy kaposvári vidéki kis nő, és akkor most ő itt a pesti média életben, akkor ő most mit szeretne itt csinálni, és hogy ő mindig azt mondta, hogy ő nagyon büszke az uborkafára. Tényleg ő mászott fel, és azt tényleg ő építette magának, és benne is ugyanezt érzem, de ez így nagyon közös például bennük, ugye mi együtt dolgozunk most már 8 éve, rengeteget tanultam tőle, hogy ő sem felejtette el azt soha, ő is, neki is van egy ilyen nagyon komoly bázis, soha nem felejtette el azt, hogy honnan jött, neki is nagyon fontosak az értékei, és előttem egy ilyen nagyon jó példa volt ebben, hogy ez mennyire fontos. Tőle egyébként is nagyon sokat... És közben működik. Hogyne. Olyan érdekes ez, mert hogy annyi féle társaságban megfordultam, meg annyi féle embert láttam, és hogy mégis otthon érezni magamat, mégiscsak abban a közegben tudtam, ami igazán fontos, úgyhogy ezt nem is tudom, hogy milyen lehet annak az embernek, aki ezt nem tudja értékelni magában, vagy ezt megtagadja. Azt szerintem nagyon elveszett létezés lehet. Biztos vagyok, hogy nem. Igen. Ha még mindig ugye természetesen kiinduló pontként a könyveket nézem itt magam előtt, és az első időrendben, a számomra az időrendben, amit elolvastam, ez a Kardos Margit diszidál novellás kötet, ami így a férfiakkal való kapcsolat, nők és férfiak közötti kapcsolat, és végkimenetele szinte egyiknek sem boldog. Igen. Érdekes módon. Viszont egyetlen egyről tudnám pont a címadó novelláról mondani, hogy bármennyire, tehát az ilyen keserédes, mert ugye tehát egy meghalt nagypapa lényegében várja a feleségét, és Kardos Margit lényegében diszidál. Talán az egyet, tehát azért volt furcsa olvasni, hogy olyan, mintha azt üzennéd, hogy a beteljesült szerelem csak a halál után létezhetne.
Fú, hát ez a novellás kötet a Rúzs és Tükör blogból lett egy ilyen átirat tulajdonképpen, ugye amikor a VMM-nél elkezdtem dolgozni, akkor a blog az gyakorlatilag megszűnt, vagyis ebbe zártuk, és az ott lévő írásokat nem akartuk csak úgy hagyni a parlagon, hanem akkor azzal kezdjünk valamit, akkor ugye már az első könyv az ki volt a Orcokon, tehát a kiadó le tudta mérni, hogy van-e rá kereslet, és akkor ezeket az írásokat átdolgoztuk, és ez a Kardos Margit disszidál, az a gyakorlatilag egy ilyen nagyanyai örökség. A Kardosnak hívták a dédnagyanyámat, és a nagymamámék azok Kisvárdán születtek, és úgy kerültek ide Tiszalökre, hogy nagyapám elkezdett neki udvarolni, és akkor elcsábította ide. Akkor most mesélte el apám, hogy mennyire nem volt egyszerű, mert anyámat elcsábítani, de aztán sikerült, és hogy a mi családunkban, apai ágon, a nőknél ketten is Alzheimer-esek voltak. És ez a Kardos Margit disszidál, ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy kidisszidál saját önvalójából. Tehát, hogy ő már nem tudja, hogy kicsoda, és még mindig látja a halott férjét, mivel beszélget, pedig azt már rég elvitték, és hát nyilván én azért sokat kutattam így nőágon azt, hogy kinek milyen viszonya volt a férjével, a férfiakkal, a nagyon érdekelt az, hogy én mégis miből származom, és nekem miből jön a saját nőiségemmel való kapcsolatom, meg miből táplálkozik ez a rengeteg ambivalens érzés, és hát ezek az írások gyakorlatilag ezt kutatják, hogy én miből vagyok, és én hogyan vagyok. És hát nekem sem volt azért nagyon egyszerű párt találni, azt mit mondhatom. Tehát ha most ki lenne egészítve még egy-két novellával, akkor valószínűleg teljesen más érzés lenne, vagy ha ők még kimenetene, vagy hangulata esetleg. Ha most írnék blogot, és abban milyen könyv születne, egészen más persze. Hát ezek egy nagyon zsenge írások. Ön nem a zsengeségükre értem egyébként, mert nagyon jó írásoknak. Az a kettőség jellemző szerintem rá, hogy egy ilyen végtelenül szókimondó, már nyers. Igen, az megmaradt azért. Igen, de ettől igazi. De ugyanakkor annyira gyönyörű szótársításokkal van, nem a nyersége, hanem annyira, tehát nagyon szépen váltakozik. Nagyon szépen művészien megválasztott, mondom, szótársítások, és ugyanakkor az a nyerség. De kell azért ez a nyerség, mert ma már nem a 19. században élünk, és nem jók alig szaladgálnak a környezetünkben. Tehát valahogy a nyelvezet az nagyon hülyen tükrözi a mai korunkat. Nyilván nem is tudnál másképp, de ezért könnyű befogadni is, mert valóban így élünk, ilyeneket hallunk, ilyen gondolataink vannak, viszont mindenkiben van szerintem igény és nosztalgia a szépre és a jóra, és ez is az emellett tökéletesen ott van mellette, és ezért nagyon szép társítása ez a stílus nekem számomra. Igazából szerintem ez a nyersség, vagy ez a karcosság, amiket is szoktak mondani az írásaimra, ez biztos, hogy abból fakad, hogy amikor ugye az első könyvem megszületett, az a rákról szóló naplók tulajdonképpen könyvé formában, hogy amikor én elkezdtem a rákról írni, akkor azt éreztem és azt gondoltam, hogy egész egyszerűen erről nem lehet máshogy írni. Ez vagy leírom azt, amit tényleg van, nem szépítgetem, és igazából a többi könyv, tehát hogy én úgy vagyok az írással, hogy én azt akarom elmesélni, ami van. Úgy, ahogy van, ahogy mondjuk megfogalmazódik egy gondolat az ember fejében, és nem akarom kiszínezni, nem akarom megmásítani, mert akkor fog tudni kapcsolódni az olvasókhoz. Az egyértelműség, persze. Könnyen érthetőség, egyértelműség. Tehát a mellébeszélésnek nincs helye szerintem feltétlenül. Emellett egyébként mondom, tehát az a szépsége, ami ott még meghúzódik, nem is mondanám egyébként, hogy meghúzódik a háttérben, mert abszolút erősen jelen van, de annyira szépen keveredik ezzel az a valós, naturalisztikus érzésvilággal az a finomság, hogy egyébként, mert amire egyébként szüksége van az embernek, tehát hogy a világunkban is, ha körbe tekintünk és megállunk egy percre, akkor annyi szépséget talál benne, és erre van igényünk, csak időt kell rászállni. És arra gondoltam még, hogy ugye minden írás valamiféle
bármelyik írást valamiféle trauma előzte meg, tehát hogy egy ilyen terápia jelleggel kezdted el, valószínűsíthetően így az én olvasatomban, nagyon helyesen egyébként, mert egyrészt alkalmas a stílusod arra, hogy ez másokkal is meg legyen osztva, de elsősorban a saját önmagad további gyógyítása érdekében. Hogy van-e benned esetleg olyan félelem, hogy mi van akkor, hogyha azt gondolod, hogy csak akkor születnek teremtő gondolataid, hogyha valami rossz történik? Van egy ilyen félelem bennem, és pont azon gondolkodtam, hogy tudnék-e igazi szerelmes regényt írni. Egész nap ezen gondolkodtam egyébként, hogy az olyan, hogy esne az olvasónak is akár a tőled. De rendkívül jó a terapeutám, és trenírozz arra már egy jó ideje, hogy nem csak arról lehet írni, hogy mennyire szörnyű a világ, és milyen tragédiák történnek egy emberrel, hanem lehet írni a szépről, meg a felhőtlenségről, meg a jóról is, és valahogy én ösztönösen elkezdtem távolodni a drámától. Tehát, hogy így mondjuk egy tök egyszerű példát, egy nagyon egyszerű példát mondok, hogy nem tudok megnézni. Egész egyszerűen, mint hogyha lenne egy ilyen védő háló előttem, és lepereg róla, mert egyszerűen nincs rám hatással a nagyon komoly, depresszív film vagy könyv, nem tudom befogadni. Tehát a könyveket tudom befogadni, hogy lehet, hogy ez már annak az előjele. Most dolgozom a következő könyvön, ami egy szerelmes történet. Hát kíváncsi vagyok, hogy sikerül. Lehet, hogy majd a végén abban is lesz valami dráma, ezt a fene se tudja. De hogy azért, tehát hogy nem, tehát ez nem lehet, hogy én csak a drámáról tudjak írni, meg a tragédiáról tudjak írni, de az tény, azt nem lehet letagadni, hogy nagyon könnyű arról írni, legalábbis nekem, nem tudom, hogy más írók hogy vannak ezzel. Mondjuk, hogyha végig tekintünk a világirodalmon, akkor azért rengeteg írás született abból, hogy milyen megpróbáltatásokon megy keresztül egy költő vagy egy író. És azért ez egy nagyon-nagyon könnyű táptalaj. Tehát, hogy sokkal, egyébként én magamból kiindulva is, hogy sokkal teremtőbb gondolatok születnek akkor, amikor az ember padlón van. Valahogy amikor minden kiegyensúlyozott az ember környezetében, és nagyon boldognak érzi magát, azt annyira kézenfekvőnek érzi, hogy valójában észre sem veszi, hogy boldog, csak megéli a mindennapokat. Viszont amikor az embert elkeseríti valami, akkor óhatatlanul megáll, magába néz, és akkor kezd el gondolkodni. Persze gondolkodhat szép dolgokról, tehát teremtő szép dolgokról is, de egyébként saját magamban is éreztem azt, hogy amikor úgy éreztem, hogy teljesen jól gondolkodom, tehát hogy milyen jó ötlet, vagy milyen szép gondolat, az biztos, hogy mindig egy ilyen lelki megfekvés idejében történt. Igen, ezért nagyon jó táplálva sajnos, és éppen ezért veszélyes, mert az Závada Péter mondta ezt, hogy 2020-as években ne az legyen már, hogy a költőt tényleg azzal azonosítják, hogy ő csak szegény lehet, csak meghalni tud, csak folyton a reménytelen szerelemben van benne, hanem hogy igenis lehet verseket írni arról is, amikor nem ilyenek történnek, és hogy nem csak ez a költő, hanem a költő lehet boldog ember is, és ugyanez igaz az írókra is, hogy nyilván mondjuk egy regénynek, vagy egy irodalmi szépirodalmi műfajnak sokkal szélesebb a tematikája, mint mondjuk a költészet, az tényleg azért ezen a mesdjén jellemzőbb rá, hogy ezen a mesdjén van, de hogy nem lehet, hogy csak erről tudok írni, nem lehet, hogy mindig történnie kell valami tragédiának ahhoz, hogy én tudjak írni, vagy jó könyveket tudjak írni, kell, hogy legyen az is, amikor az ember elérkezik oda, hogy most végre boldog, most végre leül, most végre tényleg elégedett az életével, most minden összeáll, most egyben vannak a csillagok, most semmi olyan nem történik, kell, hogy elhiggyük ezt, hogy nekem is kell, most ezt magamnak mondom egy kicsit ilyen terápiás, hogy igen, most ezt hidd el, most ez van, most ez nagyon jó, és nem kell várni azt, hogy történjen valami, ahhoz, hogy tudjak alkotni. És valószínűleg várjuk is tőled, hiszen ilyen előzmények után az ember már annak örül, hogyha valami mást. Tehát, hogy ilyen beskatujázástól, mint a színészek esetében, hogy csak egy bizonyos karakter tud eljátszani, nem gondolom, hogy tartani kellene neked, hiszen tudjuk már, hogy megjártad a poklok poklát, és
és hihetetlen sok erőt tudnak meríteni az írásaikból, vagy a szavaikból, akár élő beszélgetések kapcsán, akár a könyvéden keresztül. Tehát azt gondolom, hogy már megvan az a táptalaj, ami egy nagyon biztos alapja annak, hogy erre már lehet teljesen romantikus és boldog történetet is kreálni. Egyébként még egy közös emlék, a Pilinszkinek a Sátán című versére, ha emlékszel. Én azt, amikor főiskolás voltam, én nem akartam Pilinszkit olvasni, mert hogy éretlen vagyok, mert azt hallottam róla, hogy nagyon depresszív, és nem akartam, mert nekem a vers az olyan, mint az infúzió, mindig ezt mondtam a gyerekeknek is, hogy vers, hogyha nincs időd, kedved olvasni regényt, mert elriaszt a terjedelme, akkor olvas verset, mert ha megérted, akkor az olyan, mint az infúzió, azonnal hat, és csak két-három verszakon kell átvágnod magad. Na hát én Pilinszkit nem olvastam, mert ő depresszív, és akkor majd, mint az infúzió, úgy hat rám. Persze vizsgán őt húztam, és meg is buktam, és kérdezték, hogy miért nem tudom, mondtam, hogy miért nem tanultam őt, aztán felnőttem hozzá érzésem szerint, és most már tudom úgy olvasni az ilyen típusú írásokat is, hogy nem úgy hatnak rám, hogy azonosulok vele, és már zombiként megyek ki az utcára, és borulátóan látom a világot. Szóval, és visszatérve a Sátán című versére, hogyha még itt megvan a kísértés, a sátán, ami kísérti, és sírva dől vissza az ágyára, hogy ő inkább koldus lesz. Egy picit talán a te helyzetedre is le lehet vetíteni, de a koldust a szóval nem is érteni. Azt hittem a sátán vagyok. Nem tudtam, melyiket fogod előhozni. Nem. Nagyon szeretem azt a verset. Igen, egyébként nekem is az egyik kedvencemmé vált, meg többször előttem már így olyan alkalmakkal, amikor úgy éreztem, hogy helyén való, hogy tehát a koldusként látni téged, de tényleg a szó legnemesebb értelmében, aki a sátán kísértését, bármit ígért neki, minden aranyát, visszautasítva, ugyan sírva dől vissza, de emelt fővel. És ez milyen jó hasonlat? Ezt majd erről majd írok egy posztot. Melyik vagyok a sátáni? Nem a sátáni oldal. Az is van. Mindenkivel van szerintem ilyen kettős mércár egyébként. Szóval az úton járás, akkor meg a hazatérés, ami nem feltétlenül most földrajzilag értem értettem azt a hazatérést, hanem az a lelki béke, vagy az a megnyugvás, amire esetleg mindig is vágytál. És ez nem kellett, nem feltétlenül a betegségre gondolok, és abból való meggyógyulás, meg a vesztességek, meg a drámák, hanem az a fajta lelki indítatás, ami már mondjuk abban a kislányban megvolt, aki általános iskolában rajzmappával érkezett. Igen, azt nagyon szerettem rajzolni. Milyen érdekes egyébként, hogy rajzzal indultam, és az úgy mindig egyértelmű volt, hogy hát ezt tudom csinálni, és hogy ebben vannak sikereim is, és hát nagyon jó tanárom is volt, és hogy mindig annyira egyértelmű, nem sose kellett azon gondolkodni, hogy én mi leszek, hogy nagy leszek, mert ezt konkrétan 3 éves koromtól tudtam, hogy én mi akarok lenni, ha nagy leszek, művésznő. Na hát az sikerült. És hogy most éppen nem a rajz, de egyébként annak a borítóját én terveztem. Biztos voltam. Ennek a borítóját én terveztem, az én rajzom alapján csinálta a Lidlinek a grafikusa, úgyhogy azt a hosszú meccsek voltak a kiadónak a vezetőjével, mert nem akarták megengedni, hogy a szerző rajzolja a borítót, mert a szerző az írjon, a rajz az meg egy külön sztori, de sikerült megőzni őket, és aztán megköszönték, hogy szerintük is jó ötlet volt, hogy ahhoz a nagyon személyes témához nem egy stock fotót választottak. Meg még inkább egy összetettebb személyiségre utal. Egy skizofrén, igen. Nem rávára gondoltam, hanem hogy szerzőként is, és más minőségű alkotóként is jelen tudsz lenni. Igen. Úgyhogy azt végül az sikerült. Most fogalmam sincs egyébként, melyik kérdésedre válaszolok. Már csak úgy elkezdtem beszélni. Nagyon helyes beszélni. És hogy ez, az nekem sose volt kérdés, hogy mi leszek, tehát hogy
ez annyira erős volt az, hogy én kifejezzem magam valamilyen formában, és emlékszem rá, hogy én 9 évesen írtam az első könyvemet, aminek az volt a címe, hogy Boszorkány a ködben. Egy horror történet volt, mert hát a 9 éves kislányok ugye mit csinálnak? Horror történeteket írnak, szörnyű gonosz boszorkányokról, és annak is emlékszem rá, én végigvezettem egy ilyen zöld könyvre a borítóját tollal. És hát már ott is valami úgy ugye elkezdődött, és hogy ez a hazatérésre akarok itt vissza reflektálni, hogy igazából tényleg, ahogy történik az élet, és hogy annyi mindenen át kell menni, és annyi minden tragédia van, de hogy például, amikor tavaly elveszítettük az anyukánkat, akkor az egy borzasztó dolog volt, az tényleg ezt nem akartuk elhívni, hogy ez tényleg megtörténik, mert tényleg pont velünk történhet meg, és hogy amikor eldöntöttük, hogy Tiszalökön fogjuk eltemetni, és leszerveztük a temetést, és tényleg mindent olyan automatikusan csináltuk, hogy akkor itt ez most tényleg itt vagyunk a temetkezési vállalkozás, most tényleg kiválasztjuk az urnát, most tényleg kiválasztjuk a helyet, most tényleg az történik, és akkor amikor mentünk be a tiszalöki temetőbe, és ez egy gyönyörű temető, tehát hogy az tényleg, én is ott akarok megfeküdni, csak mondom, tehát hogy ez egy gyönyörű temető, és hogy gyönyörű, szép, ragyogó idő volt, mert anyám gyűlöli az esőt tényleg szívből, tehát hogy csak úristen, ha esni fog az eső, mondom, hogy anyám az ki lesz borulva, és hogy mentünk be a temetőbe, és verőfényes napsütés volt, és hogy milyen az élet, és hányféleképpen lehet elindulni hazafelé az úton, hogy megyünk be, és ott magunkon kívül, ott a hugomba kapaszkodva bőgünk, és valahogy így felhívjuk azt, hogy ez most tényleg megtörténik, és tényleg eltemetjük az anyámat. És aki most a párom, ő nagyon régóta ismerjük egymást, de ő kint élt Ázsiában, és rám írtak aznap reggel, hogy a Zoli barátunk, a közös barátunkkal lejönnek a temetésre, hogy támogassanak, így lelkileg ott legyenek. És hogy eltemettük anyut, ott volt a jelenlegi párom, meg a Zoli, a közös barátunk, és gyakorlatilag vége volt a temetésnek, elindultam vissza Budapestre, jött egy üzenet a Viktortól, hogy ha nem akarok este egyedül lenni, akkor átjön, és akkor beszélgessünk, hogy nem akar magamra hagyni, és ebben a percben így leszakadt az ég, és kb. 80-nal tudtam visszavezetni, mert ilyen iszonyatos vihar volt, és igen, anyámat eltemettük, és akkor ezt így elintézte, hogy akkor mostantól vége a világnak, és hogy milyen az élet, hogy ki kell valakinek lépnie egy nagyon fontos embernek az életemből, hogy küldjön egy másikat, vagy helyet csináljon egy másiknak, és hogy tényleg elindultam egy másik hazatérésbe vele együtt, ami azóta is a társam, hogy a gyászt is végig támogatta ezen az úton, ami nyilván még mindig tart, meg még a rengeteg minden ilyen egészségügyi megpróbáltatást is, és hogy most egy egészen másik hazaúton vagyok. Talán most én voltam el igazán a hazaúton. Valahogy ez olyan érzés, hogy mellette megtaláltam azokat a dolgokat például, amik nekem nagyon fontosak mondjuk gyerekkoromból, hogy vasárnap legyen mindig húsleves. És akkor egyszer csak azt vettem észre, hogy akkor ő elmegy a piacra, és akkor ő bevásárol, mert ő húsleves fog csinálni. És először fel sem fogtam, hogy mondom, tényleg itt egy férfi, együtt vagyunk 3-4 hónapja, és akkor neki az a természetes, hogy vasárnap reggel fel kell, bevásárol, és oda rakja a húslevest főzni, és akkor az már nagyon sok volt, amikor délben, amikor kész volt a húsleves, leült az asztalhoz, és akkor bekapcsolta a Dankó rádiót, és akkor ment a magyar nóta, amit nagyapám mindig csinált. És a nagyapám az óriási éneklésből volt a magyar nótánál, a magyar nótával a vasárnap érdénél, és mondta, hogy Jóisten, ezt mondom, hiszem el, mondom, itt vagyunk. És akkor ugyanazok fontosak neki, ugyanaz a, oké, hogy mezőkövesden nőtt fel, de hát ugyanaz a, minden ugyanaz, és hogy ez egy fontos ilyen hazatalálás vele. Hogy milyen helyszín lesz majd kiválasztva a közös háznak, aztán már kiderül. Egyébként az teljesen mindegy. A hazatérés lényegében az önmagunk, ahonnan indultunk érzelmileg. Tehát így arra be. Azért, mert mondjuk én magam is elmentem és hazajöttem így földrajzilag, az csak egy ilyen mellékes. Inkább az, hogy érzelmileg honnan indultál,
aztán milyen varga betűket tesz az ember az élete során, miket él meg, mik azok, amik igazítják, még formálják a jellemét felnövekvése során, és hogy ugyanoda vissza tudsz térni. Talán az egyik legfontosabb dolog szerintem az életben, hogyha boldog vagy azzal a tudattal, amit te hiszel magadról, és még hogyha el is térsz tőle, de ugyanoda vissza tudsz térni, szerintem az az igazi hazatérés. Igen. Egy életút során. Már rájöttem, hogy én vagyok a saját nagyanyám. Hogyan már mesélt így a nagyanyámról, hogy ő milyen, mert egészen más egy nagymamát ismerni, hogy tudni azt, hogy ő milyen nő volt. És ma nagyon sokat mesél, teljesen apám magától elkezdett volna beszélni, és így rájöttem, hogy Jézus, olyan vagyok a saját nagyanyám. Jó van, akkor megérkeztünk. És tehát így a, hogy a, még mindig ugye így a hazatérés, ja nem, tehát az elvesztés. Nyilvánvalóan a bárminek az elvesztését magyarázod-e valamivel, illetőleg ha igen, megtaláltad-e az okát, vagy segítette a további lépésben azáltal, hogy mondjuk tudod, hogy mi lehet az oka. Nagyon sok év önterápia és magamon való foglalkozás kellett ahhoz, hogy azokat a dolgokat, amiket elveszítettem, fel tudjam fogni és fel tudjam dolgozni. Tehát, hogy olyan emberek meg olyan segítők voltak és vannak mellettem, akik nélkül biztos, hogy nem még ma éppen mélyű teljesen. De hogy az okokat, azokat én elég sokáig kutattam, és mindig minden egyes újabb tanulással valami újat fedezek fel ezekről, és az, hogy mondjuk 30 éves koromban volt egy súlyos betegségem, aminek következtében kivették a méhem, és nem tudok gyereket szülni, azt rengeteg féleképpen megmagyaráztam, hogy ó, hát én nem is akartam soha úgyse, úgy igazán, ó, én nem is lennék jó anyának. És persze elkezdtem ezt kutatni, hogy tulajdonképpen az, hogy én hogyan éltem meg a saját nőiségemet, hogy én hogyan voltam azzal, hogy én milyen nő vagyok, az mindig egy probléma volt. Tehát én mindig valami nagyon rosszat gondoltam arról a nőről, aki én vagyok. És akkor ezt én elkezdtem felkutatni, hogy nekem milyen volt a viszonyom az anyámmal, nekem milyen traumám volt azzal a kapcsolatban, hogy amikor ők elváltak, akkor én ezt hogyan dolgoztam fel, én haragszom rá, igen, haragudtam rá nagyon, én le tudtam tenni azt a haragot, ezek mind nagyon sokat segítettek annak a megértésében, hogy miért lettem beteg, hogy mitől gyógyulhattam meg. Ezek elengedhetetlenek voltak a gyógyulásban, és az, hogy mondjuk anyut miért kellett elveszítenünk ennyire nagyon hirtelen, és úgy, ahogy elköszönni sem tudtuk tőle, gyakorlatilag talán úgy tudtam megfogalmazni és túlélni, hogy küldött valakit maga helyett. És lehet, hogy felszabadított az ő elvesztése bennem egy olyan még gátat, amit nekem nagyon nehéz volt a pártalálás. Tehát, hogy azzal én mindig nagyon küszködtem. Én mindig azt gondoltam, hogy nekem biztos nem lesz. Vagy ha lesz, is csak nem hosszú távon. És valahogy valami úgy felszabadult bennem. Ez most lehet, hogy egy kicsit ilyen furcsán hangzik, hogy az anyám halála kellett ahhoz, hogy én igazán tudjam szeretni magamban a nőt, és el tudjam magam fogadni annak, amilyen igazából vagyok. Én az eléggé hasonlítok rá külsőre, meg belsőre is. És nekem azzal mindig olyan, nem voltam annyira megbékélve azzal, tehát hogy azért, hogyha mondjuk mi soha túl sok időt töltöttünk egy helyen, akkor ott egy idő után mindig szikrázott nagyon a levegő. És nagyon, tényleg nagyon hasonlóak voltunk, vagy vagyunk, és azért sokszor idegesítettük egymást elég erősen, hogy hát ugye nyilván, hogy két ugyanolyan ember, az egy idő után tükröket tart egymásnak, és amikor belenézik abba a tükörbe, és akkor látom azt, hogy ja, hát én is tudok nem viselkedni, úristen, ezt nem bírom elviselni, ez szörny, ez borzasztó, és hogy ezt azért az ő halála nagyon keményen megtanította nekem, hogy
most belenézni, milyen a tükörbe. Mert most látom őt, tehát hogy oké, hogy elveszítettem, de hát az összetűen. Azt, amit látsz? Hát láthatom őt, persze. Akit elveszítettem, azt láthatom, persze, nyilván nem ugyanolyan, de láthatom, mert az ő vonásait viselem, és tényleg sokszor így a mimikánk, vagy amikor egyszer-kétszer vissza szoktam nézni magam, mondjuk egy ilyen interjúban, és ott látom, hogy én sem teljesen nem vagyok, mint az anyám, és hogy ez már egy ilyen jó érzés, hogy látom anyut, igen. És hogy ez biztos így kellett hozzá, de hát nyilván ezt megélni, ez egy ilyen nagyon szomorú veszteség, de hát rengeteget tanít azzal, hogy őt elveszítettük. Jobban fókuszál szerintem az ember, jobban odafigyel. Igen. Nem önmagára, hogy mindenre maga körül, jobban föltűnnek a dolgok, jobban értékel. Igen. Az idő. Igen. Az a legnagyobb ellenségünk egyébként. Igen. Az idővel nem tudsz harcolni, és nem tudsz eleget tenni, pláne ha utólag gondolkodik az ember. De egyébként minden, tehát azt, annak ellenére, hogy azt mondod, hogy megtanított bárminek az elvesztése, annak az elfogadása, másképp nem is lehet szerintem túllépni, vagy tovább lépni. Bárminek az elvesztését kell, hogy kövesse az elfogadás, különben beleragadsz. És abból nem tudsz, ha nem tudsz kilépni, akkor nem tudsz semmit szerintem a tovább lépés során. De hogy bárminek az elvesztése vajon okoz-e egyfajta edzettséget? Hát hogy ne. Hát hogy ne, nagyon sokat. Ugye azt is elfogad, és nyilván emberek vagyunk, mind ugyanazzal a tudattal élünk, hogy meg fogunk egyszer halni. Tehát ugye ez muszáj elfogadnunk, hogy ez így van, és ez egy nagyon nehéz és ijesztő dolog akkor, amikor mondjuk egy súlyos betegséggel fekszik bent valaki a kórházban, vagy amikor az anyja fekszik bent egy súlyos betegséggel a kórházban. Nekem most erről a kettőről van élményem, azért mondom ezt. És hogy elfogadni azt, hogy az orvosok teljes 0%-ot jósolnak a gyógyulásra, és érzem én is a testemben, hogy ez mindjárt szétesik, és nagyon nagy a fájdalom, és elfogadni azt, hogy hát ez lehet, hogy most jön el, az egy olyan szintű felszabadulást hoz, és ennek a megértése és ennek az átélése az én életemben például egy olyan tapasztalás, amit nagyon, nyilván nagyon nehéz volt megélni, de amikor megértettem azt, hogy oké, 30 éves vagyok. Jó, hát nagyon sok mindenen túlmentem, túljutottam, elég sok mindent megéltem. Itt van ez a betegség, itt van a testem, ez legyen bír. Itt vagyok, ennyi idősen. Én mindent az égvilágon megtettem azért, hogy meggyógyulhassak. Ennyi többet nem tudok tenni. Én teljesen nyugodt vagyok e felől, hogy én az összes létező dolgot orvosilag is, mentálisan is, alternatív terápiában is, mindent megtettem azért, hogy meggyógyulhassak. Nem tudok ennél többet tenni, akkor ez van. És akkor emlékszem rá, hogy amikor eljött ez a pillanat, akkor például elkezdtem azt tervezgetni, hogy akkor milyen ruhában temessenek el. Hogy fú, akkor milyen zene legyen. És hogy ennek a megértése és a megélése az ad egy olyan plusz, nem is tudom, tudást, vagy élet, valahogy máshogyan áll utána az ember az élethez, hogy azért az egy olyan muníciót ad a hátralévő rész, hogy én például most nem tudnak engem olyan sok minden dologgal megrettenteni, hogy valami nagyon nagy dolog fog történni még a világban, hát majd legfeljebb túlélem azt is. Mi történhet, ugye? Hát azt is túléljük valahogy. Igen, ezt én is így gondolom, hogy addig, amíg ha az ember dacol a sorsa ellen, vagy bármiféle eseményel szemben, ami vele történik, és csak dacolsz, addig nem tudsz a megoldás útján lépni. Mert csak dacolsz, és nem azon gondolkodsz, hogy hogyan kellene ezen túllépni, vagy milyen megoldást kellene rá találni, hanem csak abban gondolkodsz, hogy ez miért velem, miért nem mással, azt hittem, hogy velem soha, miért pont én, és ebbe temetkezel bele, és telik az idő, és nem történik semmi más, csak azt, hogy keresed az okokat, meg a felelősöket, és így soha nem találod meg. Ellenben, ha elfogadod azt, ami történik, onnantól kezdődik szerintem a teremtése, a túllépésnek és a megoldás találásnak. És gyógyulásnak is. El kell fogadni, nem szabad racolni. Megtörtént, nem kell visszafordítani, azon kár keseregni.
Viszont az ember egy hihetetlen túlélő, egy nagyon jó alkalmazkodó, mindenféle akár időjárási körülményhez is, meg klímához, meg mindenhez, ami körülvesz minket, tökéletesen tudunk alkalmazkodni. Jó, nyilván először lefekszünk a földre és sajnáljuk magunkat, de úgy nem maradhatunk, föl kell állni, elfogadni, és akkor nézzük, akkor hogyan lehetne tovább, ami segíthet. Majd jönnek a téli rezsiszámlák, úgyhogy majd lehet is. Igen. Tökéletes. Most még valóban az aggodalom fázisa van, aztán majd nem feküdhetünk a földön, kivéve ha padlófűtés van. De szóval, tehát sokáig nem keserekedtünk a fölött sem. Akkor nézzük meg, hogyan tovább. Valami megoldást találni, hiszen ettől olyan szép és gyönyörű tud lenni az élet. Ez így van. Szeretném egyébként menet közben megkérdezni a... Már majdnem egy óra beszélgettünk. Szinte hihetetlen. Igen. Hogyha valakinek esetleg van gondolata, amit szeretne föltenni, akkor biztos, hogy választ is kap rá. Soha nem lehet senki kérdezni, csak mondom. Ez egy célzás. Hát néhány ilyet végül sem. Nyilvános talajra lépni. Nem kérdezni akar, én csak mondani szeretnék valamit, ha amikkel már vagyok. Na! Azt mondják, hogy a tévénézés 1 pont, a rádióhallgatás 5 pont, az olvasás 2 pont. És mondom, mi a 10 pont? Hát az író olvasó találkozott. Jaj, de jó! Örülök! Valóban az, hogy amikor olvassuk a könyveket, akkor olyan, mintha ott lennénk a történetben. Nekünk főleg a visszatokért kapjuk. És ez nagyon sokat jelent. És akkor nem az egyik tél. A következőben is lesz tiszalök. Nekem az jutott eszembe, amikor hallgattam a benneteket, hogy mondtad Marika, hogy várunk, hogy legyen majd egy olyan alkotás is, ami happy end. Hát én szerintem csupa happy end. Mert minden túlél, mindenre kitalálja a megoldást, és azért találja ki, mert végtelenül kreatív. Tehát kreatívnak született, ezért mindenre kitalálja, hogy hogy lehet abból kimászni, és ezért tud ilyen jó írásokat. Köszönöm szépen. Szerintem is happy end. Nem a majdnem happy end. Olyan boldog az összes. Csupa fog a kacagás. Az a happy end egyébként, hogy úgy olvassa az ember, hogy közben most itt október 5-én itt tudsz velünk ülni, és egy olyan minőségben beszélgetni, ami egyébként nem tükrözi azt, ami ide le van fektetve, és a többi könyvekben sem. És azért mondom, hogy egyébként olyan szinten tényleg egy nagyon jó alapok, hogy de az ember egyébként szereti a drámát. Hát mert a sajátjáról, szövevényes dráma, és egy picit megéri benne önmagát, de mégis át tudja vetíteni másra a saját problémáját. Tehát nagyon szívesen olvas az ember 9 évesen is rémtörténeteket például, de akkor is vágyja a harmóniát. Tehát, még egyszer mondom, ez egy nagyon jó alap ahhoz, hogy az ember magadra szoktasd. Annak ellenére ebben az a visszás, hogy ez nem volt szándékos. Tehát ez az életnek a szomorú oldala, hogy ezek nem úgy születtek, hogy a fantázia keltette, vagy hívta őket életre, de talán ettől már hitelessé, és ettől lesz hiteles az összes többi olyan írásod is, ami esetleg nem erről szól. De hogyha, mert nem tudjuk a jövőt kiszámítani, bárhogyan is, bármit is tartogasson számodra az élet, Mártit idézve és ismerve téged jó régóta, tehát az a túlélő típusként szerintem mindennel föl vagy fegyverkezve. Én azért most már csak a jó jön, tehát már ledolgoztam mindent, én már mindenből kimásztam, most már csak a jó jön. Kifizetem a rezsiszámlákat is, most már kell, már nem kell. Én szerelmes regényeket akarok írni. Úgy legyen. Így lesz. Bátorságtalan, amit valaki annyira kiadja magát, eszembe nem jutnak, hogy nem merném, hogy ennyire kiadja magam.
hogy nem gondoltad el, mikor írtad, hogy ezáltal sebezhető válsz, hogy ennyire kiadott, vagy pont ezért nem kell félned, hogy sebezhető leszel, mert hogy ott van. Amikor én erre rájöttem, akkor már mindegy volt. Akkor már minden nem volt így. Nem tudom, én annyira mérges voltam akkor, amikor engem diagnosztizáltak, hogy annyira hosszú idő telt el, és annyira sok baki volt, hát szarvas hiba volt az én történetem, mert annyira mérges voltam, hogy én akkor úgy voltam vele, hogy erről mindenkinek tudnia kell. És akkor ezt úgy tudja mindenki, hogy ez a frankó leírva, és amikor pedig már ez túl nagyra nőtt, tehát nem gondoltam egyáltalán, hogy ennek lesz egy ekkora közönsége, akkor meg már nem lehetett visszacsinálni, igazából nem is akartam. Attól félni, hogy túl sebezhető vagyok. De nem csak a betegség elé, hanem úgy mindenre. A családi, akár amit családtagokhoz való kiszonyult, vagy valami, amit anyám kifejezetten szerette, hogy róla írok. Tehát, hogy ő benne van a könyvben, Úristen, hát ő imádta. Tehát, hogy ő az új könyvben is, tehát, hogy rajongott ezért. Apám nem olvassa, hál' Istennek, de hogy a húgom sem olvassa, tehát valakinek azért ez sok, de hát azért mindig próbál visúlyozni az ember, hogy érzékenyebben álljon a szeretteihez. Valaki úgy is megsértődik, meg valaki úgy is belelát, hogy ami nincs is benne. Nem tudom, lehet, hogy sebezhető vagyok, de nem tudom, én nem tudok máshogy. Én csak így tudok írni, meg alkotni. Tehát nekem ez a muníció ahhoz, hogy ki tudjam magam fejezni íróként, úgyhogy igazából nem bánom soha, hogy leírtam ezt a sok mindent. Akár a testemről, vagy a megpróbáltatásokról, vagy a gyászomról, vagy a lelkemről, egy csalódásról. Én egyáltalán nem bánom, mert akkor, amikor érkeznek az üzenetek, és rengeteg nőtől jön, hát ugye főleg nőtől jön üzenet, és leírják benne, hogy figyeljenek, hogy olyan időszakomban segített az a történet, amit leírtál, amiben tényleg nem láttam a kiutat, és úgy köszönöm szépen, hogy te elmondod a gondolatomat, vagy ezt felvállaltad, hogy akkor ezt vidd, az meg egy olyan energia, amit visszaad, vagy olyan szeretet, amit visszaad, hogy akkor mindig azt érzem, hogy Úristen, megérte az összes betű, meg az összes, hát igen, kitárulkozó, de megérte az összes minden, mert hogy nagyon sok mindenkinek, meg ez segítség is el tud belőle vinni olyan dolgot, ami neki egy ugyanolyan állapotában, amiben én is voltam, amikor megírtam, neki az nagyon fontos, hogy ott van. Most is Tiszavasvárjában is oda lett egy olyan lány, aki hasonló dolgokon ment keresztül, hogy neki ez nagyon sokat jelentett, úgyhogy igazából innen tudok visszatöltekezni a legjobban. És mondjuk, hogyha arra kéne válaszolnom, hogy miért írok, akkor talán ezért írok, mert ez egy olyan fontos kapcsolat az olvasóval, és mivel ennyire kitárulkozó történetek, ezért erre egészen intim módon tudnak reagálni az emberek, tehát hogy megosztanak velem is olyan dolgokat, amiket egyébként nem mondanának el egy teljesen számukra egyébként volt idegennek, de hogy ez egy olyan kapcsolat, ami azért ez egy elég erős indítatás arra, hogy írjak meg, hogy így írjak. Úgyhogy nem bánom igazából. Szerelmes történetek után már nem lesz. Majd a szerelmes történetek után is lesz. Most azt kérdezgetik, hogy hol lehet pasit találni. Temetésen. A bocsánat. Muszáj ebből viccet csinálni, mert máshogy elviselni. És itt az utolsó kérdéseim egyike lenne, hogy te hogyan definiálnád önmagad? Mit gondolsz? Ki vagy te, vagy mi vagy te? Ez a legnagyobb kérdés. De biztos nem először. Ki vagyok én most? Igen. Egy boldog ember. És minek köszönheted? Önmagamnak. Akkor happy end? Happy end! Igen. Köszönöm szépen! Meg a figyelmet. Mi pedig a lehetőséget, és most viszont te teremtesz egy lehetőséget a könyved dedikálására. Csak nincs tollam. Na ez nagy. Na, mi az, hogy nem tudom, hogy nincs tollam? Szerintem tollam írom?